Sziasztok! Én Exteller vagyok. Ebben a videóban meg szeretném nektek mutatni, hogyan lehet a Minecraft tenni. Na, az első mindig hol vágnunk. Ezt én most Jaj. Bocsánat a lagért, csak nem tudom, valami baj van a géppemmel. Jó, én most itt eldem, hogy inkább földből fogok építeni az elején még. Bocs, hogy nem beszélek olyan sokat, csak hát most nincs miről. Nagyon-nagyon laggolok. De menj előre. Ide fog szerintem építeni a házat. Igen. És először is még csak egy ilyen kis kunyhókat építek, mert még az első éjjel mindenki. Hát ez is szinte így is. Mert el nem fogok kiállni bányászni. Mert hát elég gyorsan lemegy a nap és hát nekünk nem a legjobb. Igen. De így jön el majd. Hoppá. Szerintem ide. Mindjárt nézem, mennyi időnél tartok. Jó, még semmi baj. Nap is jól van. Oké? Okay. Na. Mehet tovább. Lehet, hogy ezt meg kellett volna építenem már előtt. És nézzek ki, hogy a szerencsétlenkedek. Jó, szerintem még fát vágok. Ja, fát. Földet. Amúgy bocs, hogyha valamit elfelejtek, vagy elrontok, mert elvégre ez az első videóm, és nem arra, még nem vagyok annyira jó videós. Majd ez is alakulni fog, akkor meg majd jobb is lesz. Jó, hát nem nagyon van, nincs sok dört, úgyhogy fából meg nem szeretném megépíteni, mert az valami jó, mert ez nagyon sok jalag. És még ezt itt vetemetem. És ma szerintem a 10. résznél, vagy nem annyinál, nem tudom, valamikor majd elmegyek az alvilágba is, mert azt is szeretném nektek mutatni. Hát ezt szeretik nézni, ez jó dolog, ha valaki eljut oda. Jó, komolyan előbb meg lett volna építeni házikómat, mert egy szerencsétlenkedek össze.
és a napon meg most pont dél van, jó. Örülök neki. Na, szerintem az első videóm ennyi lenne. Hát, a következő rész az várható. Sziasztok!